Nálunk teljesen elképzelhetetlen egy nyár lángos nélkül, de hát azért nem kis macera lángos, dagasztani, megvárni, hogy megkeljen, stb. Stb. Ezért van egy zseniális kefíres lángos recept, amit néhány napra a hűtőbe is rakhatunk, és akkor napokig tudunk sütni belőle. Jöjjön a kefíres lángos tészta összeállítása. Ez most fél kiló liszt, de hogyha így el akarjuk tenni, akkor nyugodtan lehet sokkal többből is dagasztani. 1 deciliter tejben egy pici cukorral gyönyörűen felfuttattuk az élesztőt. Ezt hozzáadjuk. Hú, de szép habos. Nem tudom mostanában mi van az élesztőkkel, de már örülünk, hogyha jól működik. Időnként nem. Ehhez hozzáadunk 2-2,5 deciliter kefírt. Ez 300 g, tehát egy picit hagyunk az alján. Még egy pici sót, és bedagasztjuk. Közben annyi tejet adok hozzá, hogy egy lágy, de még éppen hogy formázható tésztát kapjak. Nagyon jól lágy tésztából lesz igazán finom lángos. Szinte csak akkor lehet dolgozni vele, hogyha olajozzuk erősen kiszaggatott kis tészta darabokat és a kezünket is. Jó alaposan kidagasztjuk. Egy ilyen nagyon lágy tésztánál ne várjuk el, hogy minden tésztát leszedjen a nagy tészta a kezünkről és az edényről, mert ez hát ennyire lágy. Amikor azt látjuk, hogy gyönyörűen simul és nagyon könnyen húzható, szálas, akkor jó is a tésztánk. Most szépen húz a tészta, még egy tojást beleteszek, és azt is még teljesen eldolgozom. Tulajdonképpen a tojás sárgája egy zsíradék, és mire ezt beledolgozom, addigra pont jó lesz a tésztám. Kész is vagyok, most letakarom, és hagyom minimum duplájára megkelni, és utána olajozott deszkán folytatom. Megkelt a tészta, úgyhogy most azt a felületet, amin kiszaggatjuk a tésztát, erősen be kell olajozni. És a kezünket is. És jöhet ki a tészta erre az olajos felületre. A vágóeszközt is beolajozzuk. És szépen kiadagoljuk. Attól függően, hogy ki mekkora lángosokat szeretne sütni. Jó, mondjuk sütünk ennyi lángost, a többit pedig szépen összecsomagoljuk, és így mehet egy hűtőfóliába vagy zacskóba be a hűtőszekrénybe. Most már csak az a dolgunk, hogy ezeket előformázzuk, ezeket a kis darabkákat. Gyönyörű lágy tészta. És közben el lehet kezdeni melegíteni az olajat. Ugyanúgy, ahogy a fánknak közepesen forró olaj kell. Tehát legyen ideje átsülni, tehát nem az a célunk, hogy azonnal kívülről megsüljön és belül nyers maradjon a tészta, hanem az a cél, hogy szépen átsüljön, legyen ideje, és utána a körbe, a széle ropogós legyen. Ugye több lángos formázási stílus van, aki azt szereti, ha mindenhol vastag a tészta, van, aki azt szereti, hogy középen vékonyabb, ropogós, és a szélén vastagabb. Ez attól függ, hogy ki melyiket kedveli, úgy formázza meg a tésztát, mielőtt beleteszi az olajba. A másik, ami megosztja
a lángos evő társadalmat, hogy mi legyen rajta. Én simán sósan fokhagymásan kedvelem, de hát nagyon sokan a tejfölöset vagy a sajtos tejfölöset szeretik, úgyhogy ez már tényleg szintén az egyéni ízlés kérdése. Borbás Marcsi minden könyve a www.1.shop.hu oldalról rendelhető.